előadás sorozatunknak az első állomásán. Nagyon örülünk, hogy ennyien vannak külsősök és belsősök, reméljük, hogy egész fél évben minden előadásunk ilyen népszerű lesz. És az első előadónk Kékesi Márka, Pszichológia Intézetének oktatója, szociálpszichológus és a valós problémák kreált hisztéria címen a menekültügy szociálpszichológiájáról fogunk beszélni. Köszönjük, Márk, nagyjából 50 perc lesz, és utána módban kérdéseket is feltehetünk. Köszönöm a felkérést, és nagyon örülök, hogy én nyithatom ezt a fél évet, és a hazai pálya minden előnyével rendelkezem. Tehát akik nem ismerik ezt az előadás sorozatot, itt minden hónapban szoktunk meghívni külsős vagy belső előadókat, most ezt így belülről töltjük föl a keretet, tehát én, és itt úgy látom a közönség nagy része is hallgatunk. Tehát arról fogok beszélni, ami az elmúlt hónapokban a társadalomtudományok, azon belül elsősorban a szociálpszichológia látóterébe került. Tehát ez azt gondolom, hogy egy hatalmas feldolgozásra váró jelenség halmaz a szociálpszichológia számára, amit az elmúlt hónapokban láthattunk minden szempontból. És mivel ez azért egy elég szenzitív téma, ez az egész menekült krízis, tehát ahogy ennek az előadásnak az absztraktjába is írtam, szinte nem volt olyan szelete a magyar társadalomnak, amelyik ne érintkezett volna valamilyen formában ezzel a jelenséggel, vagy ennek a hatásaival, utóhatásaival, mellékhatásaival. Nagyon kevés embert hagyott közömbösen ez az egész kérdés. Tehát ez egy érzékeny terület, nagyon átpolitizált. Én nem szeretnék állást foglalni abban a kérdésben, hogy ez most jó vagy nem jó. Eleve az a megközelítés szerintem nagyon rossz és nagyon káros, hogy az itt élő emberek, a magyarok és más európaiak, azok két halmazra oszthatók, a menekült simogatókra és a menekült gyűlölőkre, illetve hát, hogyha valaki az előbbi kategóriába tartozik, akkor természetesen fogadjon be egy afgán családot az otthonába. Tehát ezeket a felhangokat én kerülném, nem szeretnék semmilyen politikai állásfoglalást tenni. Arra kívánom ezt az előadást leszűkíteni, hogy ami az itt megjelent és áthaladt menekültekkel kapcsolatban milyen reakciók voltak, ez hogyan értelmezhető a szociálpszichológia hagyományos és kevésbé hagyományos eszköztára által. Kezdeném onnan ezt a dolgot, hogy a szociálpszichológia régebbi és újabb területei azok milyen módon és milyen megközelítésben foglalkoznak a tömeggel, a rémhírrel és a pánikkal, tehát milyen hagyományai vannak a szociálpszichológiában ebben a kérdésben. Aztán egy kicsit alkalmazott területre próbálnék rátérni, politikusok és más döntéshozók hogyan használják, vagy akár marketingesek, hogyan használják a félelmet, mint a meggyőzés eszközét, tehát a félelemmel történő tömegmanipulációnak a szociálpszichológiai háttérére térnék ki, és egyfajta elméleti bevezetés után, illetve történeti bevezetés után rátérnék a konkrét menekült krízisre, és az ebből kialakult közösségi hisztériára. Beszélnék egy kicsit az összeesküvés elméletekről, hiszen ez az egész kérdéskör melegágya mindenféle a legvadabb összeesküvés elméleteknek, ugye, hogy kik irányítják ezt az egészet, tehát hajlamosak vagyunk úgy érezni, hogy a dolgok az lehetetlen, hogy maguktól történjenek, tehát ezt valakik tudatosan irányítják. És akkor végül két dologról szeretnék beszélni, és nagyon örülök, hogy Szenes Márta kollégánk itt van, mert neki is lesz némi köze ehhez a dologhoz. A menekült krízisben a tavalyi nyáron és ősszel segítő önkéntes csoportról is szeretnék néhány szót ejteni, tekintve, hogy én is része voltam ennek, és itt üdvözülhetünk körünkbe a Mixol Szeged csoport majdnem összes alapítóját és vezetőjét, úgyhogy örülök, hogy itt vagytok. És a segítők segítésével szeretném zárni, tehát azok az emberek, akik a menekülteknek próbáltak segíteni, milyen módon igényelték és vették igénybe és veszik igénybe pszichológusok segítségét. Tehát ezek lennének a témák, és akkor csapjunk is bele. Az első egy történeti jellegű áttekintés lenne, a szociálpszichológia tudománya, vagy diszciplinája, paradigmája milyen módon foglalkozott a tömegviselkedéssel, illetve a rémhír és a pánik témakörében
témaköre hogyan került bele. Egy nagyon korai Gustave Le Bon, csak azért raktam ide, mert ő egy klasszikus ennek a diszciplinának, a 19. század végén a tömeglélektan, mint kutatási terület megjelent, azzal foglalkozott, hogy emberek hogyan vesztik el individualitásukat, és hogyan oldódnak föl a tömegben. Mindenféle logikák és elméletek születtek arra, hogy miért viselkedünk másképp tömegben, mint külön-külön viselkednénk. Itt még a kollektív lélek fogalmával operál Le Bon. Ez tényleg csak egy ilyen kiinduló pont, és ami ennél érdekesebb, az szerintem a két klasszikusa, Allport és Postman a szociálpszichológiának, akik a II. Világháború után foglalkoztak elsősorban, ugye Allport nevét az előítélet, illetve az előítélet csökkentés kapcsán szoktuk előhozni így a korai szociálpszichológiai művekből, és hát foglalkoztak a rémhír terjedésével, hogyan terjed a társadalomban a dezinformáció, ez egy spontán folyamat, tehát itt most nem arról beszélünk, amikor valakik tudatosan ezzel kívánnak manipulálni, hanem inkább arról beszélünk, hogyha valamilyen olyan információ, aminek ilyen sokkoló vagy ijesztő hatása van, ez hogyan terjed tovább. Tehát a hírek alapvetően lerövidülnek, leegyszerűsödnek, a rémhír az különösen igaz, tömörebbé, könnyebben érthetővé és elmondhatóvá válik. Ismerjük azt a jelenséget, hogy egy történetet, hogyha sok szájon és fülön megy keresztül, akkor megváltozik, leegyszerűsödik, kristálytisztává válnak az esetleges bonyolultabb ok-okozati összefüggések, a kauzális láncolat a történetben az plauzibilis, tehát érthető, hihetővé válik, megszűnnek a bonyolult, esetleg ellentmondásos elemek, tehát minden logikus lesz, és így terjed tovább, mert egyszerűen így könnyebb megérteni és továbbadni a történetet. A részletek mintegy 70%-a elvész a történetnek, a részletei, hogyha mondjuk 5-6 személyen jut tovább. Az egyéni szorongások, tehát az a szorongás vagy frusztráció, ami a történetet továbbító egyénekben benne van, az hozzáadódik. Az is fontos a rémhír terjedése kapcsán Allporték szerint, hogy mennyire jelentős ez a kérdés, tehát hogy mennyire változtatná meg az életünket. Ugye könnyen beláthatjuk, hogy haladunk afelé, hogy most ez az egész menekült krízis kapcsán milyen rémhírek terjedtek, és hogyan, erről nyilván fogok részletesen beszélni. Tehát ez megjelent a modern szociálpszichológia hajnalán, ez a kutatási téma, a rémhír terjedése, illetve a hírek rémhírré válása. Hát egy klasszikus manipulációs kísérlet, azt gondolom, hogy ezt mindenki ismeri, Orson Wellesnek a klasszikus rádió aranykorában zajló játéka volt, ami azt szimulálta, hogy itt marslakók megtámadják a Földet, és egy olyan rádióadást produkáltak, ami így hihető volt, és elég komoly pánik tört ki. Tehát ugye a tömegkommunikációs eszközöknek hatalmas szerepe van ebben, ez egy korai megnyilvánulási formája volt ennek. Na most rátérnék arra, hogy tudatosan, ha úgy tetszik, ez egy alkalmazott pszichológiai vagy alkalmazott szociálpszichológiai terület, hogyan lehet a félelmet, vagy a félelemkeltést manipulációs céllal használni. Ennek vannak legitim és kevésbé legitim, talán jobban megfogalmazzuk a dolgot, vagy jobban megragadjuk a lényegét, ha azt mondom, hogy etikus és kevésbé etikus alkalmazási területei. Tehát itt elég komoly felelőssége van annak, aki félelemmel kíván manipulálni, de ez nem egy új keletű dolog. Nézzük azt, hogy politikai kérdésekben, tehát először politikai kérdésekről lesz szó, hogyan lehet a félelmet, mint manipulációs eszközt használni. Nézzük meg ezt a kis videót, reméljük, hogy elindul.
ez a Daisy Girl Bece nevű videó, tehát ez a margarétás kislány. 1964-es amerikai elnökválasztási kampány, itt alkalmazták először tudatosan a félelmet, mint egy ilyen szuggesztív tényezőt. Ugye Johnson elnöknek volt ez a kampánya, aki végül is megnyerte a választást. Elképesztő utóélete volt ennek a filmnek és a hozzátapadt különböző összeesküvés elméleteknek és egyéb pletykáknak. Maga a rendező, Tony Schwartznak hívják, teljesen jelentéktelen figura, ez az egyetlen alkotása, tehát gyakorlatilag ez egy nagy dobása volt, mint Koplárovics Bélának a Manchester United ellen, tehát gyakorlatilag ő így próbálkozott később, de maradt volna ennél meg. Az is hozzátartozik a legendáriumhoz, mindössze egyetlen alkalommal sugározta a tévé, mert betiltották, később kiderült, hogy a betiltás is része volt a kampánynak, tehát hogy azzal még félelmetesebbé lehet tenni a dolgot, hogyha utólag ugye hozzájárul ez, hogy betiltjuk. És Walter Mondalenek a 84-es sikertelen kampányában egy nagyon hasonló filmmel megpróbálkozott, úgyhogy ezek azért nagyon direkt manipulációk. Most mai szemmel nézve ez a film azért nem tűnt olyan sokkolónak, de hogy azért a 60-as évek közepén még a vizualitás egy teljesen más világát élték az emberek, tehát nem, ez akkor elég keménynek tűnik. De nem ennyire idézőjelben új keletű, tehát nem csak a 60-as évek hidegháborús időszakában találkozunk ilyen nagyon egyértelmű politikai félelemkeltéssel, mint a politikai manipuláció vagy szavazatszerzés eszközeivel. Ugye a baloldali egy olasz kampány, megtennéd, hogy leoltod az utolsó villanyt? Köszönöm. Tehát itt Vilmos császár éppen megeszi a bolygót, ugye itt a német-olasz konfliktus, illetve az 50-es évek Amerikájába a kommunizmustól, mint a vörös szörnytől való félelem fölnagyítása. Ugye ebbe a kérdésbe Joseph McCarthy, republikánus wisconsini szenátor volt a nagyágyú, tehát ő kezdte el ezt a teljesen paranoid logikát, hogy nem tudhatod, hogy hol vannak kommunisták a szomszédaid között, a képviselőd, a barátaid, a család, tehát mindenhol ott bújik a vörös ördög, és megfertőzi az amerikai társadalmat, tehát ez a fajta hisztériakeltésszerű dolog, ez nem a szeptember 11-i támadások után kezdődött az Egyesült Államokban, hanem ennek némi hagyománya van, tehát McCarthyról egy konkrét irányzat is el lett nevezve, a McCarthyzmus, ami gyakorlatilag egyet jelent az ilyen irreálisan fölnagyított paranoid félelemmel, hogy közénk beépült az ellenség, és hát mindenhol ott van. Na most a marketingben fearmongeringnek nevezik ezt a stratégiát, tehát azt a megközelítést, vagy azt a módszert, ami a félelem elültetésével, tehát ez a mongering, ez valami ilyesmit jelent, hogy mint a bogarat ültet a fülébe, tehát hogy a félelmet, mint eszközt arra használom, hogy valamit el tudjak adni. Tehát a félelem az ott van, érezd magad nem biztonságban, vagy ne érezd magad biztonságban, és az a termék vagy szolgáltatás, amit én kínálok, az védelmet nyújt mindenféle dolgok ellen. Az érzelmi döntések által, tehát a racionális döntések helyett érzelmi síkra tereli ez a marketing stratégia dolgokat, mondjuk nem ez az egyetlen ilyen, hiszen a marketing, de erről szerintem Ágnes például többet tud. Tehát a marketingnek az a lényege, hogy hogyan adjunk el dolgokat, amire valójában nincs szükséged. Nyilván ez egy nagyon leegyszerűsítő megközelítés, de ilyen értelemben a politikát is el kell adni, tehát ennek is vannak ilyen eszközei. Olyan hívószavak kerülnek itt elő, mint gyermekei jövője, családja, biztonsága, tehát ezek mindenki számára nagyon meleg és közeli érzéseket vált ki. Nyilván politikai kampányokban is lehet ezt alkalmazni, szinte mindig eltúlzott vagy fölnagyított félelemről van szó. Tehát a valós kockázatot a sokszorosára emelve ezt elültetve próbálnak meg elérni eredményeket. A félelemre lehet appellálni, egyszerűen azért, mert az emberi gondolkodásnak van egy olyan sajátossága, hogy egy olyan tévkövetkeztetés, amit úgy lehet leírni, hogy P vagy Q helyzet igaz, és a Q félelmetes és rémisztő, tehát akkor a P lesz az igaz. Tehát hajlamosak vagyunk afelé terelni a gondolatainkat, tehát ami rémisztő vagy veszélyes, attól el. Tehát egy egészséges működés esetén hajlamosak vagyunk arra, hogy inkább a biztonságos felé hajlunk. Ez egy gyakori manipulációs technika, az attitűd befolyásolásnak az egyik
legkézenfekvőbb és legegyszerűbb módja. Ugyanakkor nem mindig működik, tehát például a kognitív diszonancia könnyen kialakul. Ugye a dohányzás talán az, ami a kognitív diszonanciával foglalkozó tankönyvek közül 10-ből 10 valószínűleg ezzel kezdi. Ugye dohányzunk, pedig tudjuk, hiszen a csapból is ez folyik, hogy káros, meg büdös, meg drága, meg mindenféle helyzet van. Tehát nem mindig egyértelmű a siker, ugyanis közbeléphet a kognitív diszonancia, vagyis az, hogy az attitűdjeink és a cselekvésünk az nincsen szinkronba. Ez az FUD, ez az utolsó ilyen marketing stratégia, Fear, Uncertainty and Doubt, tehát félelem, bizonytalanság és kétség. Első lépés a hamis információ terjesztése, a konkurens termékről, szolgáltatásról, vagy adott esetben, hogyha ez egy politikai kampány része, akkor az ellenfél jelöltjéről. Gyakorlatilag implicit kényszert alkalmazunk ezzel a dezinformáláson keresztül, félinformációk, téves információk elhíresztelése, viszont nem lineáris a kapcsolat a félelem növelése és a manipuláció sikeressége között. Tehát azt gondolhatnánk, hogy minél nagyobb félelmet keltünk, annál könnyebb lesz manipulálni, de nem lineáris az összefüggés, mert egy félelem szint fölött viszont riasztó lesz a dolog. Tehát akkor lezárunk pont azért, ami az előző dián szerepel. Tehát, hogyha valami nagyon félelmetes, akkor már azért nem akarok vele foglalkozni, mert hogy egyszerűen taszító az egész. Ez alapvetően egy etikátlan üzleti magatartás, tehát a gazdaság etikával foglalkozó szakemberek egyértelműen azt gondolják, hogy ez etikátlan. Ki emlékszik erre az Y2K pánikra? Mi volt ez? Igen, tehát ez a Year 2 Kilo, ez a 2000-es évnél, ez egy informatikai pánikkeltés volt, tehát arra épült ez a dolog, hogy a számítógépek a dátumot olyan formában tárolták, hogy az évnek csak az utolsó 2 számjegyét. Tehát ugye én 79.03.22-n születtem, és amikor jött a 2000, akkor ugye az évszámnak az utolsó 2 számjegye az 00 lett, és azt vizionálták informatikusok, hogy emiatt össze fog omlani egy csomó informatikai rendszer, hiszen ebben a logikában a 00 az kevesebb, mint a 99. Tehát gyakorlatilag ilyen születési adatbázisok, társadalombiztosítás, stb. Rendszerek összeomolhatnak, vagy nem tudom, jövedelem kalkuláló rendszerek. Na most egyértelművé vált később, hogy ez a hisztéria föl lett fújva, egyszerűen azért, hogy el akartak adni, ez az Y2K kompatibilis számítógépek, szoftverek, alkalmazások, stb. Tehát itt a marketing az arra épült, hogy veszélyben van a mindened, mert a számítógép az össze fog ettől omolni. Utóbb kiderült, hogy az egész dolog iszonyatosan fölfújt volt, tehát hogy közel nem volt annyira veszélyes ez a dolog. Na most a másik, ez az idegentől való félelem, ami felé szeretném terelni ezt a dolgot. Az idegentől mindig félünk, tehát amikor kevés információnk van valamiről, hajlamosak vagyunk mögé látni dolgokat, tehát az idegentől, az általánosított Erős Ferenc kiváló pszichológus írt erről elég sokat, hogy ez az idegen. Tehát a különböző fóbiák, xenofóbia alapja a bizonytalanság. Nem tudom, hogy ez milyen, olyan dolgokat látok mögé, amik abszolút nem biztos, hogy vannak, de én azt tudni vélem, hogy az idegen az mit szeretne, meg hogyan működik. És amikor azt mondjuk, hogy az Európába érkező többségében muzulmán bevándorlók azok egy olyan kultúrát hoznak be, egy olyan vallási alapú kultúrát, ami alapvetően idegen a keresztény Európától, és hasonló gondolatokat ugye elég széles körbe lehet hallani. Ebben az a különösen érdekes, hogy olyan emberek kezdik el használni a keresztény Európa szókapcsolatot, akinek a kereszténységhez korábban mondjuk nem sok közük volt. Tehát hajlamosak vagyunk egy ilyen leegyszerűsítő gondolkodásra, aminek az a lényege, hogy úgy látjuk Európát, minthogyha egy ilyen hófehér és kristálytiszta, és alapvetően egy bűntelen és tökéletes valami lenne, amit beszennyeznek ezek az emberek, akkor egy pillanatra gondoljunk arra, hogy ez egy 19. század végi American Patriot című kis periodika, ami kifejezetten az akkor viszonylag nagy számban érkező katolikus vallású bevándorlók, ezek többnyire olasz és ír nemzetiségű emberek, ellen dolgozik, tehát nem kérnek a pápai agresszióból, tehát a protestáns Amerika egyfajta idegen, kulturálisan idegen, alávaló, szubhumán kultúraként kezelte a katolikus európaiakat, ugye, az írek és az olaszok főleg, ugye. Nem jó az, hogy apáca
zárdák és jezsuiták lesznek Amerika szent földjén. Ugye ez teljesen idegen a protestáns hagyománytól. Nem vagyunk hajlandó az adónkat arra fordítani, hogy foreign paupers, tehát külföldi szegények millióit etessük. Ugye? Tehát ez egy, vagy egy másik példa, egy kicsit inkább a közelmúltból, hogy hajlamosak vagyunk úgy gondolni, hogy a terrorizmust Európába az iszlám hozta be. Csak 3 nagyon egyszerű példa: Baszkföld, ugye az ETA, a Baszk Haza és Szabadság nevű csoport, ami mondjuk ugye a 70-es, 80-as évek, vagy inkább a 80-as, 90-es évek meghatározó szereplője. Írország, Észak-Írország, az Ír Köztársasági Hadsereg, kik robbantottak kit? Keresztények, keresztényeket. Katolikusok, protestánsokat. Ugye? Tehát itt abszolút semmilyen iszlám nem volt benne. Vagy mondjuk egy világi jellegű terrorizmus, Németország 1960-as évek vége, a Vörös Hadsereg frakció, a Baader-Meinhof csoport. Tehát ott politikai alapon rettegtek az embereket. Tehát a terrorizmus nem új keletű Európában, szó nincsen arról, hogy, tehát most éppen aktuálisan lehet, hogy van egy ilyen vallási színezete ennek, de ezek a dolgok nem újak. Tehát hogy a percepciónk az hajlamos arra, hogy úgy észleljük ezeket a dolgokat, hogy ami most van, az példa nélküli, koránt sem. Tehát többféle, nagyon sokféle ilyen példával lehet találkozni. Ugye itt az ír katolikusnak az ábrázolása a 19. század végi Egyesült Államokban, hát szegény Paddy, ugye ez a beceneve az íreknek, mert a Patrick egy nagyon gyakori keresztnév, Paddy becenéven, és Irish need not apply, tehát munkára nem is feltétlenül szükséges, hogy ő jelentkezzen, mert úgyse. Na, és akkor zoom in, tehát haladjunk itt az Egyesült Államoktól, illetve a Európa nyugati felétől ide a fatornyos Kárpát-medencébe. A képen Bibó Istvánnak egy ilyen hipster ábrázolása látható, egy elég vicces szemüvegbe. Bibó István a 20. század közepének egyik legjelentősebb politikai gondolkodója volt, aki egyébként maga is nagyon sokféle gondolati vagy hát ideológiai szakaszon ment át, tehát a második világháború és azon belül a holokauszt élménye. Bibó nem volt zsidó származású, de foglalkozott sokat a magyarországi zsidóság kérdéseivel, és hát ő ez alapvetően megváltoztatta az ő gondolkodását, tehát neki volt korábban egy enyhén antiszemita időszaka, és akkor a háború időszaka, illetve az, hogy a népirtások bekövetkeztek, meg utána az 50-es évek terrorjai, azok alapvetően egy demokratát faragtak belőle, és nagyon komoly művekkel járult hozzá a magyar politikai filozófia fejlődéséhez. Tehát Bibó közösségi hisztériának nevezi azt a jelenséget, amiről most itt beszélni szeretnék. Az a kérdés, hogy persze rögtön fölmerül, hogy a hisztéria, mint alapvetően egy egyénnel kapcsolatos pszichiátriai kórkép, ez alkalmazható-e társadalmi szinten, de ez fölvet egy olyan kérdést, hogy amúgy a pszichológiai vagy a pszichológia látókörébe kerülő jelenségek, azok alkalmazhatók-e nagyobb csoportokra, tehát tekinthetők-e aktoroknak, tehát szabad akarattal, vággyal, céllal rendelkező csoportoknak, mondjuk nemzetek, vagy különféle társadalmi rétegek, vagy csoportok. Mit akar a munkásosztály, ugye? Tehát, van-e annak akarata, vagy vágyai, vagy ilyesmi. Itt most a Kelet-európai kisállamok nyomorúsága című 1946-ban született, szerintem nagyszerű esszéjéről van szó. Bibó arról beszél ebben a tanulmányában, hogy ezek az egykori orosz birodalom, illetve Szovjet-Oroszország és Nyugat-Európa között húzódó térség, amiben beletartozik értelemszerűen Magyarország is, ez alapvetően arra van kárhoztatva, hogy mindig a nyugat után kullog, tehát hogy egyfajta ilyen belógatott gumicsontként ott van a nyugat, de hogy soha nem fogja elérni, tehát mindig van egy ilyen 20-50 éves spét abban, ami itt történik, ahhoz képest, ami nyugaton történik. Tehát nagyjából ugyanazok a folyamatok zajlanak le Közép-Európában, mint Nyugat-Európában, csak egy jellegzetes késés van abban, tehát gyakorlatilag mi mindig azt akarjuk elérni, ami nyugaton már éppen kiment a divatból. Tehát, hogy akkor akarunk nemzetállamot, amikor ez már éppen egy picit már túl vannak rajta, vagy ennek a mellékhatásaitól szeretnének szabadulni. Na most Bibó spekulatív úton jutott el, tehát ez egy filozófiai fejtegetés, ez nem egy empirikus kutatómunka volt, tehát ez egy politikai filozófiai mű, oda, hogy a közép-európai, de azon belül is elsősorban nyilván a magyar identitásra foglalkozott, ez egy éretlen
nemzeti identitás. Tehát ez egy olyan nemzeti identitás, ami 1000 sebből vérzik. Ez nem azt jelenti, hogy alávaló dolog magyarnak lenni, vagy lengyelnek, vagy románnak, hanem arról van szó, hogy az a fajta identitás konstrukció, ami Nyugat-Európában egy szerves fejlődés eredménye, abból is többféle van, tehát mondjuk a francia vagy a német nemzeti identitásnak a metastruktúrája az nagyon különböző, meg a létrejötte is. Tehát az, hogy ami itt van, az nem egy szerves fejlődés eredménye, hanem egyfajta kényszerből jött létre, és gyakorlatilag egy leutánzása a nyugati értelembe vett szerves fejlődésnek, és a központi eleme az az irreális énféltés. Tehát a közép-európai nemzeti identitásoknak egy meghatározó eleme az, hogy félteni kell, mert ez a miénk. Na most persze erre könnyen rávághatjuk, hát hogyne, hiszen két nagy hatalom és erő között vagyunk valahol félúton, és mindenki csak egy dolgot akart bennünket tönkretenni, kisemmizni, megszüntetni, stb. De hogy például ott van, és példaként hozza Bibó is Finnországot. Na most Finnország, na, ha valaki tényleg két nagy hatalomnak az ütköző zónájában volt, akkor azok a finnek, ugye? Tehát vagy a svédek, vagy az oroszok szedték szét éppen Finnországot, de többnyire a két nagy játékos, a svéd és az orosz, a király és a cár küzdelme, az ott csaptak össze éppen finn területen, hát geopolitikailag nem egy szerencsés helyzet. Na most ennek ellenére a finn nemzeti identitásban nem szerepel olyan erősen és olyan hangsúlyosan a féltés, az identitás féltés, mint mondjuk a magyarban. Tehát, hogy ez a bibói logika az arra épül, hogy a magyarnak van, ez a finnekre is igaz, tehát a magyarnak van egy ilyen jellegzetessége a nemzeti identitásnak, hogy mi valami különlegesek vagyunk, persze ez minden nemzeti identitásnak a sajátja, hogy ugye a passzát szelet azt ők. Na most a magyarban a nyelvből fakadóan valószínűleg van egy ilyen érdekes színezete, hogy itt valami egész másról van szó, hiszen a nyelvünk az nem rokon egyik környékbeli nyelvvel se. Egyébként ez ugyanez elmondható halszagú Mikulás rokonainkról, ugye a finnekről, tehát hogy ott érdekes módon nem jelent meg ez az irreális énféltés. Tehát valahogy ennek a régiónak a sajátja. Ennek megfelelően Bibó szerint van egy beteges énfelnagyítás, tehát a saját szerepemnek az irreális fölnagyítása annak érdekében, hogy ez az identitás konstruktum megfelelő erősséget és súlyt kapjon. Emellett megjelenik Bibó szerint a magyar identitásban az egyik központi elemként az állandósult áldozati szerep. Tehát mindig egy passzív narrációban írjuk le saját magunkat és azt, ami velünk történt. Tehát mi nem ágensek, nem aktív alakítói, formálói vagyunk a saját sorsunknak, hanem velünk dolgok történnek. Na most a pszichológiában az ágencia kérdése az azért nagyon érdekes, mert azt szokták gondolni, hogy akik ágensek, tehát akik tudatos alakítói, formálói saját sorsuknak, azoknak a személyiségének a működése valamelyest egészségesebb és adaptívabb, mint azok, akik páciensek, tehát akik tulajdonképpen egy ilyen damilon mozgatott bábuként látják saját magukat. Bibó azt mondja, és még egyszer mondom, ez nem egy kutatás eredménye, hanem ez egy spekulatív logika, hogy a magyar identitásban ez az áldozati szerep ez nagyon hangsúlyos, tehát sokkal hangsúlyosabb. És akkor nyilván szoktak mindenféle példákkal jönni, mint a himnusznak a szövege, vagy a zenéje, tehát, ami nem is olyan, mint, ugye, mert kiderült, hogy közben másképp játsszák, mint hogy Erkel Ferenc ezt elképzelte, de ez most talán messzire vezetne. Tehát a spekulatív logika után mit mond Bibó a közösségi hisztériáról? A hisztérikus lélek lassan minden energiáját arra koncentrálja, hogy az őt fenyegető mágikus erőkön valami ellenmágiával urrá legyen, és lassan élete minden függő kérdésének az elintézését attól az elégtételtől teszi függővé, amelyet ennek az ellenmágiának a segítségével el fog érni. Nem olvasom végig, de sejthető, hogy itt miről van szó, hogy gyakorlatilag itt ez a fajta közösségi hisztéria, ami az énféltésből és az énfölnagyításból ered, ez paralizálja a csoportot, tehát a normális működésre alkalmatlanná teszi. Na most Bibó spekulatív logikáját a tavaly januárban elhunyt kiváló szociálpszichológus László János és az ő kutatócsoportja próbálta, ha úgy tetszik, empirizálni. Tehát kutatási módszerekkel, elsősorban tartalomelemzéssel próbálta
bizonyítani azt a tézist, amit Bibó fél évszázaddal korábban egy ilyen spekulatív politikai filozófiájában megfogalmazott. Tehát itt azt mondja László János, hogy nem rejtélyes néplélekről van szó, tehát kapcsoljuk ki ezeket a laikus fogalmakat a koncepcióból, miszerint a magyar néplélek, ugye Bibó eltorzult magyar alkatról beszél, ami a történeti fejlődésnek egyik sajátossága, tehát hagyjuk ezeket a nehezen megragadható fogalmakat, meg ezeket a misztikus fogalmakat, mint néplélek, hanem egyszerűen arról van szó, hogy a magyar, mint szociálpszichológiai értelemben vett makrocsoportnak az identitására jellemző az, mint ami minden csoport identitására jellemző, az, hogy igényli a kontinuitást és igényli az autonómiát. Tehát folyamatos legyen, tehát az, ami ránk jellemző, az továbbra is maradjon az, illetve ez különböző másokétól. Tehát ez a fajta kontinuitás és autonómia igény a világ legtermészetesebb dolga. Az, hogy sajnos nálunk a kontinuitást az jelenti, hogy ez a rögzült áldozati szerep és az irreális féltés, valószínűleg pont az áldozati szerepből fakadó féltés, ez így belebetonozódott a nemzeti identitás narratívumaiba, ez nem egy szerencsés helyzet. Azt hozták ki László János és munkatársai, történelem tankönyvek, tehát a 1920-as évektől napjainkig elég sokféle történelem tankönyv jelent meg, tehát a 20. századdal, vagy a közelmúlttal foglalkozó történelem tankönyv, vagy azok a fejezeteket kutatták, de egyébként az egész történeti pályaívet, tehát a magyar, mint csoport pályaívét, történelemkönyvi reprezentációit kutatva, azt hozták ki, hogy rendszerek jöttek-mentek. Ugye? Tehát a 20-as évektől kezdve ott jött a jobbratolódás, fasizálódó Magyarország, második világháború, holokauszt, utána jött a kék cédulás választás, jöttek a kommunisták, jött a sztálinista időszak, Rákosi, jött az 56, utána a puhuló kádárizmus, és így tovább. Ugye? Tehát ez elég sok minden történt ebbe a néhány évtizedbe, és a nagy része ennek az időszaknak olyan vezetők uralma alatt telt el, akik alapvetően igényt tartottak arra, hogy tudatosan manipulálják a történelmet. Na most ennek ellenére, hát hogy tartalmilag a felszínen nagyon különböző történetek jöttek létre ezekben a könyvekben a magyarok történetéről, ennek ellenére a metastruktúra, az alapvető logikája ezeknek a történeteknek meglehetősen konstans. Tehát az áldozati szerep, illetve az énfölnagyítás, illetve az identitás féltés, az ugyanúgy ott van az 50-es évek rákosista történelemkönyveibe, ami mondjuk az objektivitásnak még a látszatára se törekedett nyilván, mert egy alapvetően átideologizált tartalom volt. Tehát a pszichológiai értelembe vett narratívum, a metastruktúrája a történeteknek az alapvetően nem változott. Tehát a kontinuitás az megvan. A magyar történelmi pálya reprezentáció továbbra is kívülre helyezi az események feletti kontrollt. Tehát egyfajta elszenvedői vagyunk a dolgoknak, kizárja ezáltal a felelősséget, és állandóvá teszi a veszteségekből fakadó depresszív és ellenséges viszonyulást a külvilághoz. A jóvá nem tett veszteségek. Ugye? Kevés olyan sztori van a magyar történelemben, amiből a magyarok jól jöttek ki. Ugye utoljára így a Hunyadi Mátyás környékén voltak ilyen események, az nem most volt, azt lehetne mondani, tehát hogy azóta inkább bukni szoktuk a dolgokat. Na most ez ugye egy nehéz helyzet, tehát ebből várat építeni, az mondjuk egy eléggé embert próbáló feladat, tehát maradt ez a jóvá nem tett veszteségekből fakadó egyfajta depresszív, egy ilyen sajnálkozó valami, pedig azért alapvetően magyarok nem rosszabbak, mint mondjuk bárki más a környéken, tehát teljes mértékben lehetne valami egész másképp értelmezni ezt a dolgot, de hát erre se szándék, se lehetőség nincs jelenleg, mondja László János. Most akkor rátérnék arra, hogy ami konkrétan a mostani menekült krízis kapcsán mindebből mi érhető tetten. Hát ez egy vicces helyzet, ő egy Weber Péter nevű figura, aki egyébként itt a Juhász Gyula Pedagógus Képzőkar román nyelv és irodalom tanszékén adjunktus, egy történész figura, van szerencsém ismerni személyesen, sőt volt is ebbe a terembe, amikor csináltunk a vizuális kultúra és irodalom elmélet tanszékkel közösen a Ceausescu házaspár bukásáról egy ilyen kétrészes vetítést, és próbáltuk értelmezni, hogy Kelet-Európa egyik legelmebetegebb diktátora és diktatúrája filmes és pszichológus szemmel hogyan nézett ki. Tehát Weber Péter azért volt érdekes, mert ez az Ekranul Nostru című román nyelvű heti félóra,
nemzetiségi műsor a közszolgálati tévén, és csináltak ezzel a történész figurával egy interjút, aki azt találja mondani, ugye itt van, ez egy román nyelvű adás, de ez feliratozva volt magyarul, hogy úgy is mondhatnánk, hogy ez a migrációs hullám számukra olyan volt, mint egy mennyei manna. Kiről van szó ebben a szövegben? A politikusokról. Tehát az Magyarország vezetőiről. Azt mondja Péter, hogy a politikai populizmus eszköz a politikusok kezében, hogy növeljék saját népszerűségüket, az emberekben félelmet keltő politikai közbeszéd nagyban hozzájárul a megmentő képében tetszelgő politikusok felemelkedéséhez. Ezek a politikusok olyan megoldásokkal hozakodnak elő, amelyek a szólamokkal és a politikusok által küldött félelmet keltő üzenetekkel felkészített lakosság körében támogatásra. Úgy is mondhatnánk, hogy ez a migrációs hullám számukra olyan volt, mint a mennyei manna. Nem is haboztak kihasználni ezt a lehetőséget, hogy növeljék népszerűségüket. Miután ez lement adásba román nyelven, a műsor főszerkesztőjét, a nemzetiségi és kisebbségi határon túli műsorok főszerkesztője felelősségre vonta, hogy képzel a magyar közszolgálati televízióban ilyeneket mondani. Tehát ez nem mehetett volna adásba, de most ki a fene foglalkozik a román nemzetiségi műsorral? Ugye, hát ki gondolná, hogy ilyen egérúton becsempésznek egy kormánykritikát az adófizetők évi 200 milliárd forintjából fenntartott közszolgálati médiába. Ugye? Ez nem mehetett volna le, és a következő időszakban Siklósi Beatrix, a főszerkesztő asszony közölte, hogy egy héttel előre kéri az Ecranu Nostru adását. És foglalkozzanak, legyenek szívesek a Magyarországon élő román kisebbség életével. Mert ez a dolguk, ugye? Nem az, hogy fölösleges feszültségeket keltenek. Hoppá. Egyébként arról volt szó, tehát hogyha végignézzük az adást, akkor ebbe az egész olyan szempontból jelent meg, hogy szociológusok, történészek, néprajzosok foglalkoztak azzal, hogy a különböző etnikai csoportok elleni tudatos hergelés, vagy akár a bevándorlók vagy migránsok elleni tudatos gyűlöletkeltés, a bevándorlók vagy a migránsok egyszer csak továbbállnak, de a gyűlölet itt marad, és ez azokon csapódhat le, azokon az itt élő hagyományos kisebbség, legyen az teljesen mindegy etnikai kisebbség, vallási kisebbség, vagy bármi. Tehát ezzel ellen kívántak tiltakozni. Minden esetre így került be a köztévébe egy baki folytán Weber Péter. Na, jó, és akkor hát ugye a politikai manipuláció, tehát úgy kezdődött valahogy, hogy először, nem tudom, emlékeztek-e arra, hogy amikor ez a plakát kiszivárgott, ez a nem veheted el a magyarok munkáját, ezt valaki lefotózta egy monitoron, és azzal kezdték, hogy hát ezt tervezi a kormány kihelyezni Magyarországon, és tiltakoztak, tehát még ilyen kormány közeli Facebook csoportokban is, hogy na, a Gyurcsány van emögött, hogy ilyen lejárató, hogy ezzel vádol bennünket, hogy ilyet akarunk kirakni, aztán ugye egy héttel később már kint is voltak a plakátok. Tehát ugye mi ezzel a probléma? Ezzel a probléma, hogy ez előfeszít olyan dolgokat, tehát ez gyakorlatilag gyűlöletet kell. Tehát függetlenül attól, hogy ha egy kicsit eljátszunk azzal a gondolattal, hogy például a mostani magyar kormányzatnak egy nagyon preferált szavazóbázisa és kellően hát ilyen szempontból megbecsült rétege a határon túli magyarok. Tehát most, hogyha egy magyar nyelven tegező formátumban írt üzenetet kitesszel az országban mindenhova, ez ugye ki az, akik megtalálva érezhet egy kis bakia az üzenetbe, ugye hát kifejezetten a határon túli nemzettestvéreink, akik értik is a szöveget, meg hogyha Magyarországra jössz, akkor ugye nem veheted el a munkát, meg be kell tartanod. Tehát az üzenet, hogyha Magyarországra jössz, be kell tartanod a törvényeinket, ez két dolgot implikál, ugye? Egy, akik jönnek, azok nem akarják betartani a törvényeket, kettő, akik itt vannak, azok viszont betartják. Na most nyilván nem viccből, pont egy nemzeti dohánybolt mellett, tehát lett ez lefotózva. Most ez a fajta tudatos előfeszített, ugye akkor még nem nagyon jöttek menekültek, amikor ez a plakátkampány volt, vagy csak kis számba jöttek, de lehetett tudni pontosan, hogy érkeznek, és ahelyett, hogy az ő fogadásuk, vagy tovább szállításuk, vagy egyáltalán a helyzet kezelése helyett, mihez fogott hozzá pártunk és kormányunk? Ahhoz, hogy a lakosság körében termékeny talajra hulló xenofób gondolatokat elültesse. Tehát ennek a rövid távú, ahogy Weber Péter fogalmazta, rövid távú politikai haszonszerzés céljából beláthatatlan
hosszú távú következményekkel járó dobásnak hát még senki nem tudja, hogy mi lesz pontosan a vége. Jó? Tehát ugye ennek a minősített esete volt, én azt gondolom, hogy ugye ezen a szakon is tanítunk kutatási módszertant, aminek egy fontos része a kérdőívkészítés, aminek azért vannak szabályai. Tehát, hogy én szoktam is mondani ezt ezen a kurzuson, hogy a kérdőív az egy olyan eszköz, a kérdőív, mint kutatási módszer kritikusai szerint, hogy a kérdőív az egy olyan eszköz, ami többet árul el a kérdőív készítőjéről, és arról, hogy az ő fejében a vizsgálni kívánt konstruktum az hogyan szerveződik, mint arról, aki kitölti a kérdőívet. Na most azt gondolom, hogy ez tankönyvi példája lehetne, tehát ez abszolút nem alkalmas arra ez a kérdőív, hogy ebből bármilyen információt megtudjunk arról, hogy milyen, ez egy sugalmazó, egy erősen manipulatív kérdőív, tehát olyan kérdéseket föltenni, hogy vannak, akik azt támogatják, hogy nem tudom, terroristákat hozzunk ide, mások inkább a magyar gyerekek oktatására költenék a pénzt. Ön szerint kinek van igaz? Ezek ugye nyilván nem kell magyarázni, hogy ez milyen céllal született, ugye? És akkor az előbb említett Erős Ferencnek volt egy nagyon jó tanulmánya, amit Paporsinak ezúton is köszönök, hogy elküldte nekem. Ő 4 kérdést tesz föl, hogy pszichológiai, azon belül inkább szociálpszichológiai szempontból milyen releváns kérdésekkel találkozunk a menekült krízis kapcsán. Én ezt innen ebből a tanulmányból másoltam ki, és ezen a 4 kérdésen szeretnék végigmenni. Egyrészt Erős Feri gondolatait idézve, másrészt kiegészítve azzal, ami még ezzel kapcsolatban hozzáférhető és elérhető. Egyrészt az első kérdés Erős Ferencnél az, hogy kik a menekültek, mit tudunk róluk, vannak-e pszichológiai szempontból is érzékelhető vagy értelmezhető jellegzetességei. Ugye ez az általános idegen kép, nem tudjuk, hogy kik ők, de ez megjelenik a kormányzati kommunikációban is. Nem tudjuk, kik ők és mit akarnak. Valamit biztos akarnak, mert olyan nincs, hogy valaki csak úgy van bele a világba és nem akar semmit. Ugye? A teleologikus gondolkodás ez itt is. Nézzük ezt a kérdést, hogy kik ők. A Mediánnak egy 2015. szeptemberi országosan reprezentatív kutatása szerint a lakosság 2/3 vagy nem tudta megbecsülni a számukat, vagy ha megbecsülte, akkor sokszorosan túlbecsülte. Ugyanez a helyzet egyébként a roma kisebbséggel, meg a magyarországi zsidósággal is, tehát amikor meg kell becsülni, hogy ők hányan vannak, akkor jellemzően sokszorosan túlbecsülik a számukat. Tehát gyakorlatilag fogalmunk nincs arról, kicsit leegyszerűsítve azt lehet mondani, hogy kik ők, hányan vannak és hova mennek. A dehumanizációjuk az nagyon sok ponton tetten érhető, tehát hogy ezeket az embereket, bár úgy ránézésre ilyen emberszabásúak, tehát úgy külsőre úgy néznek ki, mint egy homo sapiens, de mégis egy szubhumán módon lehet őket kezelni. Nyilván ennek minősített esete volt az operatőr hölgy, aki ott fölrúgta őket, meg a rendőrök, amikor mint az állatkertbe dobálták a zsömléket a valamelyik, azt hiszem itt a röszkei gyűjtő ponton, illetve a hangárnak nevezett ilyen regisztrációs táborba. Tudni véljük, hogy minek jönnek. Tehát annak ellenére, hogy erről majd egy kicsit részletesebben beszélnék, hogy milyen konspirációs logikák jelennek meg itt ezzel kapcsolatban. Erős Ferenc azt mondja, hogy a menekültek arctalan tömege kiváló projekciós felület. Tehát azt láthatunk beléjük, amit akarunk. Nem tudjuk, hogy kik ők, ezért mit találjuk ki őket. Valójában a saját magunk, vagy a Turai Balázs nevű fotós barátom, akinek volt egy kiállítása nemrég Szegeden a menekült krízisről készített fotói, azt mondja, hogy a menekültek azok a mi tükreink. Tehát azt látunk beléjük, amik valójában a saját frusztrációinkat, a saját szorongásainkat, saját félelmeinket tudjuk plántálni a menekültek arctalan tömegébe. Legkülönbözőbb félelmek, rémhírek, attribúciók, összeesküvés elméletek és tudományosnak látszó elméletek kiváltója lehet, mondja Erős, a média útján terjedő városi legendáktól a suttogó propagandáig. Tehát mivel nem tudunk, nagyon keveset tudunk róluk, megtöltjük ezt az egészet mindenféle tartalommal. A második dolog az, hogy milyen hatásokat váltott ki a magyar határokon megjelenő és az országon átvonuló menekült hullám a közvéleményből, hogyan jelenek meg a médiában, a velük kapcsolatos vélemények alakulásában felismerhetők jellegzetes minták. Ugye ez a szociális reprezentáció fogalomköre. Serge Moscovici, francia, egyébként romániai születésű, 18 éves koráig Romániában élő, zsidó származású, menekültként Franciaországba érkező Moscovicinek a szociális reprezentáció elmélete. Tehát amikor laikusként tudni vélek dolgokat, ezek figuratív magok köré szerveződnek, vannak mindenféle jellegzetessége ezeknek a reprezentációknak. Nézzünk ebből párat. Hát a média, azt hiszem, hogy nem kell
elmondani azt, hogy a közszolgálatinak gúnyolt és a kormánypárt vagy kormány közeli média minden korábbi színvonalat alulmúló, iszonyatosan uszító, hergelő manipulációja. Ugye Allak nevében erőszakoltak meg egy nőt Németországban. Mondják ezt vezető hírként abban az országban, ahol évente 60 nő hal meg családon belüli erőszak áldozataként, ez heti több mint egy. Kezicsókolom. Tehát, vagy például, de hogy az most éppen a Kettős Mérce nevű szintén kicsit tendenciózus, de blog összeszedte a nemi erőszakról szóló híreket a köztévé elmúlt hónapjaiból, és 2 kivételével mindegyik arról szólt, hogy migránsok Nyugat-Európában őket erőszakoltak. Miközben például azért itthon is történik ilyesmi, tehát itt nem arról van szó, hogy tehát senki, és amikor ezt kritizálom, akkor azt hiszem nem kell ezt kihangsúlyozni, hogy én nem a nő erőszakoló menekültek pártján vagyok. Tehát, hogy ez mondjuk elég furcsán venné ki magát, de az, hogy csak ezt bemutatni, tehát csak kizárólag erre kihegyezni ezt a dolgot. Miközben ezek rettenetes és megbocsátatatlan bűnök, ezt senki nem vonja kétségbe, és nagyon hülyén néz ki az, hogyha valaki menekül valami elől, és akkor utána fosztogat meg erőszakol. Ez borzalmas, tehát ezek nagyon kemény dolgok. De az, hogy én ezek ellen az emberek ellen hergelek, ez nekem nem világos, hogy milyen módon fogja ezeket a problémákat megoldani. Tehát hogy jutunk el oda, hogy a gyűlöletből valamilyen fajta integráció, vagy akár az ő hazajutásukat ez hogy fogja segíteni. Jó? Tehát ezt most nem mutatnám be részletesen, nagyon, nagyon tendenciózus a torzítás, minden korábbi szintet alulmúl ez a dolog, tehát ez valami egészen elképesztő, ami történik. Tehát ez a fajta reprezentáció megvan. Na most a másik oldala ennek az egésznek az ellenzéki média, amelyik az mondjuk elég furcsán viszonyult ez a kérdéshez, tehát ott is vannak tendenciózus torzítások, tehát ez a rózsaszín meg lila színbe játszó ködön keresztül ábrázolni megható, könyvfakasztó történeteket. Ilyen is van, ez ugyanúgy része ennek az egésznek, de hát ugye, mint ebben az országban nagyon sok minden, ez is egy ilyen polarizálódó dolog. Milyen reakciók, tehát pszichológiai értelemben milyen reakciókat váltott ki a kormányból ez az egész krízis? A fenyegetettség túlhangsúlyozása, ez a bibói eltorzult magyar alkat, illetve a László Jánosség féle ugyanezt empirikusan igazoló logikának egy nagyon szép tankönyvinek tetsző példája. Tehát a fenyegetettség, ezek az emberek, a migránsok, akik a Közel-Keletről vagy Észak-Afrikából éppen Nyugat-Európába tartanak, konkrétan egy sem szeretne közülük rövid vagy hosszú távon Magyarországon letelepedni. Ez nem egyrészt okot adhat arra, hogy fölélegeztünk, hogy megúsztuk ezt a problémát, másrészt, egy kicsit mögé gondolunk, ez minket is minősít. Ja, tehát azért annyira nem jó hír, hogy nem vagyunk vonzóak sokak számára. A fenyegetettség túlhangsúlyozása egyfajta nagycsoportos regresszió, mondja Vamik Volkán mostanában menő egy ciprusi pszichoanalitikus. Az outgroup, a külső csoport, ez esetben a menekültek megbélyegzése, kriminalizálása, erőszakos jelleg tulajdonítása, fertőzés veszély hangsúlyozása, tehát ezek így mindannyian ismerjük ezeket, hogy betegségeket hordoznak, nőket erőszakolnak, nem akarnak dolgozni, stb. Tehát azt látunk beléjük, amit akarunk. Ebolát behozzák, ugye ez volt a legérdekesebb. Az ebolával kapcsolatban azt hiszem, hogy aki ebbe, tehát tünetek jelentkeznek rajta, vagy fertőződött, az nem tudom, szerintem 20 métert nem tudna megtenni, nem, hogy ide vándorolni. Mindegy. Az áldozat hibáztatása, tehát ez az egyik leggyakoribb reakció, ami a menekültek kapcsán előkerül. Minek jön ide? Ugye? Miért nem a közelben keres menedéket? A közelben keres menedéket, tehát a szíriai menekültek, akik körülbelül olyan 4 millióan vannak a világban, ebből olyan 3,5 millió a szomszédországokban, tehát elsősorban Törökországban van nagyon sok. Törökországban jelenleg, Kelet-Törökországban több mint 3 millió menekült van táborokban. Ugye? Miért nem a közelben maradnak? A közelben maradnak, néhányan elindulnak messzebb. Na most, tehát hogy ami még egy nagyon jellegzetes és a reprezentációhoz kapcsolódik, az az omnipotencia, a mindenható jelleg hangsúlyozása a kormány részéről, a megmentő, ugye aki. Tehát láttuk már gumicsizmába a főnököt az árvíz idején. Tehát a Dunai árvíz, nem. Most ez egy vízügyi, szakmai probléma.
Tehát neki nem feladata személyesen levezényelni az árvízi védekezést. Megkockáztatom, hogy bármilyen jó volt a Bibó szakkollégium és az Oxfordi Egyetem a Soros ösztöndíjból, nem képezték ki őt arra, hogy árvízi helyzetben a homokzsákok pakolását hogyan kell szervezni. Ez egy szakmai kérdés. Mi pszichológiai értelemben mi ennek az üzenete? Ő ért, tehát az omnipotencia, ugye ebbe a kérdés. Ő megmondta most is, hogy itt balhé lesz, ugye? Közben kiderült, hogy ezeknek a balhéknak, például a keleti pályaudvaron Budapesten történt, ez később kiderült, hogy tudatosan szervezték úgy, hogy ott összetorlódjanak és feszültség legyen. Ezt maga a főnök jelentette ki egy ülésen, egy zárt ülésen, ami aztán kiszivárgott, hogy igen, meg akartuk mutatni, hogy ezek állatok, ugye? Megmutatták. Bravo. Jó? Tehát ez egy krízis, senki nem tagadja ennek a krízis jellegét, de azt, hogy most akkor belerugok még kettőt ezekbe az emberekbe, az még egyszer föl lehet tenni a kérdés, hogy milyen módon fogja elősegíteni az ő integrációjukat. Nyilván szociálpszichológiai értelemben könnyű belátni, hogy ez a további marginalizálódáshoz vezet, ami adott esetben táptalaja a radikalizációnak. Jó, tehát a kormány reakció, aztán az állam, a kormányzat felépésének, probléma kezelésének milyen társadalom-lélektani vonatkozásai vannak. Hát ugye Forgács Józsefünk is megszólalt, aki egy kiváló hazánk fia, aki jelenleg ausztrál, tehát ő itt kritizálta, nem kritizálom tovább szegény kormányt, tehát a lényeg itt, hogy hát ez, amit már Weber Péter itt románul megénekelt, hogy hát ez ugye egy ilyen mennyei ajándék volt, és nem habozott senki. Nagyon érdekes, hogy pont azok az országok hiszterizálódnak leginkább menekült ügybe, ahol nincsenek menekültek. Mondjuk Magyarország annyiba érintett, hogy itt legalább átmentek, de Szlovákia, Lengyelország, Csehország, ott még át sem mentek. És a visegrádi négyek, a lenézett szlovákok, a Butatót, ugye? Most a legjobb barátunk újra, hiszen az új Európa itt születik. Tehát én teljesen irreális az a bibói énfölnagyításnak egy tökéletes példája, hogy mi más minőség vagyunk, mint azok, akik ezeket az állatokat beengedik. Ugye? Nagyon érdekes dolog. A proszociális viselkedés az utolsó dolog, amiről szeretnék beszélni, ami egy nagyon érdekes jelenség volt. Én magam is meglepődtem azon, hogy milyen sokan szálltak be a menekült segítés különböző szakaszaiba. Sokan azt gondoltuk, hogy olyan szintű a közöny, vagy akár a xenofóbia a magyar társadalomban, hogy nem fognak ebbe sokan részt venni. Ehhez képest az ország több pontján, ahol a menekültek átvonultak, mindenhol létrejöttek ilyen csoportok, így Szegeden is. Az ELTE pedagógiai pszichológiai karának oktatója, Kende Anna készített, aki amúgy xenofóbiával foglalkozik elsősorban, egy online kérdőíves kutatás. Nyilván ez nem reprezentatív, hiszen ez ilyen add tovább, tölts ki mindenkit. Tehát olyan emberek, 1036 ember töltötte ki, aki valamilyen módon legalább egy alkalommal segített az átvonuló menekülteknek. És arra jutott Kende Anna ebbe a kutatásba, hogy azokat is képes volt az ügy mobilizálni, akik korábban nem vagy csak alig vettek részt tiltakozó akcióban. Tehát nyilván volt ennek a menekült segítésnek egy politikai üzenete. Ezt senki nem tagadta, tehát egyfajta ellenzéki vagy kormánykritikus dolog. Nagyon egészen biztos vagyok abban a szegedi csoport egyik alapítójaként, hogy olyan emberek is segítettek nagy számban menekülteknek, amúgy a kormányt támogatják egyéb kérdésekben. Ennek ellenére úgy gondolták, hogy nem lehet ezt a kérdést úgy kezelni, hogy minek jöttek ide, miért nem maradnak otthon. Ugye? Tehát, hogy ha már itt vannak, ezt adott helyzetként kezeljük, akkor ebből hozzuk ki a legtöbbet. És az érdekes, hogy volt ennek egy egzotikus jellege. Tehát az egyik visszatérő kritika az volt, hogy miért nem magyaroknak segítenek ezek az emberek. Tehát, hogy miért, hogyha hajléktalanoknak kell segíteni, vagy a nem tudom, romáknak kell segíteni, vagy tartós betegeknek, vagy fogyatékkal élőknek kell segíteni, akkor bezzeg nem topzódnak ennyien, ugye? Tehát valóban volt, erre a kérdésre mi is keresztük a választ. Egyrészt a hajléktalanokat ismerjük, tehát már mindenki látta, nem tudom, arra is lehet egyébként mobilizálni embereket. Volt egy ilyen egzotikus mozzanat ebben az egészben. Tehát, hogy valamiért úgy meg akarom nézni az idegent, ugye? Tehát, hogy milyen motivációk voltak a segítők részéről. Volt egyrészt egy morális fölháborodása azzal kapcsolatban, amit eddig mondtam. Voltak, akik mély vallási elkötelezettségből próbáltak segíteni embertársaikon, mások ugyanezt politikai motivációból tették. Voltak olyanok, akik a saját maguk elől menekültek, vagy éppen egy összedőlni látszó házasság elől próbáltak valami másba menni. Volt, aki egyszerűen unatkozott, és hát egy nagyon érdekes szelet a motivációnak a kíváncsiság. Tehát
nem akarom elhinni azt, amit mások belelátnak az arctalan tömegbe, hanem én megnézem magamnak, ugye? Face to face. Hát az összeesküvés elméletek azok gyönyörűek, tehát itt ugye tehát egyrészt természetesen egy igen elaborált, nagyon alaposan kidolgozott, teljesen újszerű elmélettel találkozunk nagyon gyakran, hogy a zsidók vannak az egész mögött. Ugye ez egy egészen egyedi és nagyon, nagyon ötletes megoldás. Ugyanis a zsidókról köztudott, hogy Európát el akarják foglalni, ugye a magyar édesvíz kincs kell, meg a Szent Korona, tehát hogy ez a két dolog, ami a zsidóknak kell, és az Európa elfoglalásának első lépése, hogy teleszórjuk muzulmánokkal, amit aztán el akarunk foglalni, egészen logikusnak tűnik, nem? Tehát ugye ez így mindenki számára világos, hogy miről van szó. A kérdés az, hogy akár a Samuel Huntingtoni civilizációk összecsapása hipotézis, hogy itt majd valami nagy clash lesz a nyugati és a keleti világ között, tehát a hidegháború után már nem a kommunista, kapitalista világok csapnak össze, hanem itt ilyen vallási, kulturális alapú lesz. A kérdés ezzel kapcsolatban ez csak ilyen take-home kérdés, hogy aktoroknak tekinthetők a civilizációk. Tehát van-e nekik vágya, akarata, nem tudom, személyisége, vagy bármilyen. Aztán most egy picit a legvégére itt a saját magunkról, tehát volt ez a Migráns Szolidaritás Szeged csoport, amikor önkénteseket egy alkalommal toboroztunk összesen, szerencsére mindig voltak elegen, hogy miért jó önkéntesnek jelentkezni, próbáltuk összeszedni itt a csoportba egy ilyen toborzó kampányhoz az okokat, és hát ez egy nagyon érdekes dolog, mert hogy a segítés, az önkéntes munka, de erről Márta sokkal többet tud mondani, az fölemel, tehát hogy az neked is ad valamit. Na most az utolsó dolog, amiről beszélnék, és közben kifutok az időből, az a segítők problémái. Tehát nagyon sok ember, több száz ember szállt be itt Szegeden, de az országban meg sok ezerre tehető azok száma, akik valamilyen módon segítették a menekült krízist. Nyilván ebben a krízisben a segítők is kiégnek, tehát a túlterheltség különböző jelei elég hamar jelentkeztek. Jelentkezett az is, hogy függővé váltak a segítők, tehát gyakorlatilag annyira addiktív ez a dolog, hogy úgy érzed, hogy nem adhatod föl, tehát nagyon sokan voltak, akik más dolgok rovására csinálták ezt, tehát nem a szabadidejükben, hanem ez később a családi vagy a munkahelyi életük rovására ment. Egy nagyon érdekes érzés, és ezzel is több alkalommal találkoztunk, a bűntudat, amikor voltak különböző problémák, például a párizsi lövöldözés, vagy a kölni szilveszter, vagy előtte még itt Röszkén, amikor ott kitörtek páran, meg voltak mindenféle összecsapások a rendőrökkel, hogy amikor Horgosnál dobálták a köveket, meg fölgyújtottak autógumikat, hogy érdemtelen embereknek segített. Tehát, hogy olyan, ugye ez összemosódik, az arctalan tömeg, hiába akinek ő segített, az már nincs is itt azóta, aki autógumit gyújtogat Horgoson, az meg egy másik ember, de összemosódik, mert nincs arcuk. Van a közel-keleti, a migráns, a menekült. Ugye? A tehetetlenség érzése, hogy nem lehet megmenteni mindenkit, nem is kell egyébként, illetve a fölöslegesség érzése, miután lezárták a határt, és nem voltak menekültek. Tehát ezzel mind találkoztunk, és a szupervízió az, hogy szakemberek, pszichológusok vagy mentálhigiénés szakemberek foglalkoznak a segítőkkel, ez egy nagyon érdekes dolog, és akkor itt említeném Mártáékat, akik az Egyetemi Életvezetési Tanácsadó Központ szakemberei fölajánlották a nyár során, hogy önkéntesként segítik az önkénteseket, amit azóta egy kicsit professzionalizáltunk is, tehát elindultak ilyen profi utánkövetéses meg segítő csoportok, és ebből valószínűleg lesznek ilyen best practice jellegű outputok, hogy milyen szépen fogalmaztam magyarul. Tehát jó gyakorlatokat ismertető tanulmányok, ami azzal foglalkozik, hogy a krízisben segítőket hogy lehet hatékonyan segíteni utólag, tehát egy ilyen posztraumás logika mentén, meg közben, amikor ilyen szupportív dolog. Ezt végére hoztam egy-két dolgot, ez most már engem is érintő, Tóth Péter, a Jobbik nevezetű formáció szegedi elnöke, itt engem buziz le éppen, tehát arról van szó, hogy hogyan taníthat, azt mondja, hogy lehet, hogy a migránsok befogadása mellett szexuális identitás zavarban is szenved a társadalom tudós oktató, mert számára értelmezhetetlen, hogy a női aktok sohasem döbbentették meg a heteroszexuális többségű magyar társadalmat. Ez csak az általa pátyolgatottak saria törvénykezésébe nem fér bele. Kívánom, hogy a magyar emberek pénzéből működtetett STS szabaduljon meg az ilyen gyalászkodó oktatóitól. Lett légyem. Na, tehát ez egy aranyos dolog volt, és akkor itt van a csapat, tehát ők a hazaárulói, nagyon nem látszik ebben a hófötte tájban, tehát ez egy csoportkép a szegedi állomási
csapatról. Nagyon jól látszik az, hogy borzasztó vegyes korosztály. Tehát ez a záróbuli, szeptember 25, igen. Ittunk is, tehát most megsugom, hogy volt. Nagyon demoralizálásnak, jó. Tehát nagyon vegyes a társadalmi rétegekből, nagyon vegyes korosztályból, tehát a proszociális viselkedés megjelent, azt lehet mondani, hogy életkortól, lakóhelytől, iskolai végzettségtől függetlenül szinte mindenütt. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és akkor ha van kérdés, akkor szívesen beszélgetünk.